Egy O'Reilly nevű embert keresünk. Nem tudom a nevét, de ott egy ember fát vág a leveséért. Jó reggelt! Harry Lex mondta, hogy szűkölködsz. Nem, azért csinálom ezt, mert milliómos vagyok. Volna egy munka 6 embernek. Őrizni egy falut. Mennyi az ellenség? 30 puska. Csodálom az esélyek iránti érzéked. Rosszabb esélyt is vállaltál a Trevisi harcokban. Csak hogy azért $600 kaptam. Tudjuk, hogy Szelin ezt egy hónap alatt megtisztítottad. Azért $800 kaptam. Nagy árad van. Igen. Nekem nagy áram van. Ők $20 fizetnek. $20? Manapság az sok. Hol talállak meg? Itt.